Hát akkor elérkezett a pillanatunk, a konyabús mögött. Attenció mindenkinek, itt van velünk Krisztián Cánchetta, aki a séfek séfe, olasz származás versenyzője, akit itt ez nem értem itt semmit. Magyarországon, nem tudom, de azért itt élsz velünk Magyarországon, most hány éve? Igen, Pest, hány éve? Csak október óta nincs egy éve. Azóta beszélsz ilyen jól, ilyen magyarul? Csodálatos. És meg fog érteni ez minket, vagy nem, ez a két lehetőség van. Mondta, hogy nem értem. Az biztos, hogy sütőtökös rizottót fogsz csinálni. Nem palacsint akkor. Ne, hát, nem, én jobban szeretném azt, de hát... Nem. Tökös rizottót imádom. Mert most van tök szezon, akkor készítünk egyet. És rizottó csak az tudok. Ezt személyes kedvenced ez az étel, vagy pedig csak a kedvünkért hoztad most ide? Az én személyes kedvencem a rizottó. Úgyhogy valahogy nekem nagyon, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz sütőtökkel. Na, először lesz egy alaplé. Na, az alaplé. Alaplé. Na, de mi az alaplé, gyerekek? Mi az ez alaplé? Leves. Igen, csak hát az embernek nincs mindig otthon betárazva több liter alapleve a hétvégi tyúkle húslevesből. Akkor szoktam a szakácskát összecsapni, mikor alapléznek. Alaplé. Hús nélkül, akkor csak sárgarépa, meg hagyma, meg szarzeller. Aha. Zeller. Igen, és fehérbor, nem? Az is kell hozzá. Hmm? Fehérbor? Fehérbor csak később. Az később. Aha. Tehát megcsinálod az alaplevet, ez mennyi ideig tart? Ez egy órás dolog, egy leves főzés, vagy mennyi ez? Mm-mm. Szerintem jobb, ha megveszed az ez alaplevet készen. Na mindegy. Tehát megvan az alaplé, utána? Utána pirított, meg a rizst, és külön lesz a tök darab, meg... Azt is... Meg kicsit meg... Igen, pirítunk a hagymával, és csak vajjal, nem olaj. Aha, csak. Csak. És a tököt vajon pirítod meg, és a rizs pedig csak önmagában, tehát az nem kell a zsiradék a rizs alá, ugye? Nem, meg jobban szeretem száraz. Szegény, látni, itt hogy kaptok az agya. Így száraz. Igen. És utána picit leves, nagyon, nagyon lassan, és csak végül mindent, meg a vaj, ami van fagyasztóba, meg reszelt grána vagy parmezán. Jaj, de jó. Ennyi. Csoda, látok szegény Krisztián, hogy egy tágra nyílnak a személy, hogy megértse azt, amit én hadarok, de tényleg a séfek-séfe versenyben ez téged akadályozott valamiben, hogy azért nem annyira érted a magyar nyelvet? Hát, az nagyon, nagyon nehéz volt, hogy nem értettem, és séfek mindig kívánt, de Krisztián, érteted? Igen. Mondta. És a többiek segítenek? Is, mert a többiek is hiszkultak. Akkor de kicsit... olaszul tud valaki, vagy angolul, vagy másnél? Hát, Szandokán beszél olaszul. Na, jó. Igen. Akkor nagy segítség. De mondtam neki, beszél olaszul, senki nem. Igen, és utána senki nem, mert izgalmas mindenkinek. Valami nem teszed, a nyugodtan mond, olaszul kitaláljuk majd valahogy. Hú, az tegnap este. Készítettem. Igen, készítettem. Aha. Köszönöm. Mert a készítem az ma van, a készítettem az tegnap. Tegnap. Ez nagyon könnyű. Magyar óra. Igen. Ez a tök konfit. Ah, megkóstolhatom? Jó. Így? Jó. Ez a tálalás lesz. Aha. Konfitált. Jaj, de jó. De közben ez hogy történik? Mert ha én tudtam, mi a konfitált? Olívolaj, meg kakukkfű, só, bors, picit méz. Méz. És akkor kis megpirított? Belsőbe? Sok idő. Sok idő, de alatt csak igen. És 140-150 fok. Nem több. Egyébként ha főzöl mondjuk magadnak, vagy nem tudom, a családnak, akkor miket szeretsz? Mik a kedvenc ételeid, amiket szeretsz? Nyilván olaszosok, vagy például most a magyaros konyha esetleg? Mindkettő, mert a feleségem magyar, akkor mindkettő. A kedvencem a pizza, de az nem szoktam. Igen. Meg lazánye. Maratonnak lesz egy finom lazányéria itt, majd szólok. Jó, szója. Aha. És risotto, imádom a risotto. És tészta. Hát tészta, mondanám, hát, tészta. Mit csináljunk? Egy tészta. Azt mondd meg, hogy az olaszok hogy nem híznak meg a tészta evéstől? Hát éjjel-nappal tésztát esznek, és nem kövérek. Miért? Tényleg? Igen. Nem, hát te nézd magadra. Elkezdenék hát... napot a tésztát, én így gurulnék. Nem tudom. Talán mert olívaolaj, mert aha. Nem tudom miért. Megnézzük, adásra nem érjük Krisztiánt, hogy esetleg ma hízott-e a rizottótól, de kezd el, jó? És akkor vissza fogunk térni hozzád, és megnézzük. Nem segített. Nem segítünk. Nem. Tévedésben vagy hosszat. Teljesen egyedül fogsz a konyhában állni, és mi csak akkor hívom meg a pizzát. Az a lényeg, ez a mi szerepünk ebben az egész helyzetben.